Hát először is, sziasztok! Nagyon örülök neki, hogy beszélhetek hozzátok, és egy Reels videóval számolhatok be arról, hogy a következő héten milyen tranzitok és milyen segítő energiák, vagy éppen nem segítő energiák fognak mozogni. Tehát ugye a Hold a Rák jegyében halad, miközben a Merkur továbbra is retrográd mozgást végez ugyanebben a jegyben. A Vénusz és az Uránusz feszült kvadrátja váratlan érzelmi és anyagi helyzeteket hozhat. Ezért a hét első napján óvakodjatok a hirtelen döntéstől, inkább legyetek tudatosak és megfontoltak, mint egyébként is ugye általában ugye azok vagytok. És hát ugye az újhold előtti időszak, az ugye mit szokott hozni? Tehát mindig lezárásra és rendrakásra hív. Tehát a hét eleje az lehet egy ilyen befelé fordulóbb hangulat, vagyis hát egy befelé forduló hangulatot hozhat a hét eleje. Tehát mielőtt új dolgokba kezdenél, azért nézz hátra, hogy a múlt hétenről nem hozol-e át valamit. Mire gondolok? Tehát dokumentumokat ellenőrizd, hogyha van hivatali ügyed, időpontkéréseket ellenőrizd, kerüld az elhamarkodott szerződéskötéseket és a fontos iratoknak a figyelmetlen aláírását. Pénzügyek tekintetében a Vénusz-Uránusz kvadrát miatt ugye könnyen jöhetnek váratlan kiadások, vagy inkább, hát hogy is mondjam, ez főleg rám például nagyon jellemző tud lenni ez, hogy hajlamos vagyok impulzívan, elhamarkodottan vásárolni. Na már most, aki hasonló tulajdonsággal van megáldva, az legyen figyelmes. Tehát ha valaki például mondjuk részvényezik is, tőzsdézik is, az semmiféleképpen se üljön be fel annak az illúziónak, hogy egy hirtelen jónak tűnő üzlettel majd ő meg fog most gyorsan gazdagodni. Egészség tekintetében ugye a Rákhold az fokozott figyelmet irányíthat az emésztésre és a gyomorra, tehát ugye a hétfő egy jó nap lehet kontrollt kérni például, vagy kontrollvizsgálat időpontját ugye egyeztetni, ugyanígy laborra is. De azért azt ne felejtsétek el, hogy sürgős egészségügyi kérdésekben mindig az orvosi döntés az első. Tehát ha esetleg szeretnél még a Beachbody-val kezdeni valamit, akkor ez egy nagyon jó nap lehet arra, hogy elkezd az étrendváltást, és megtervezni a fogyásodat például, hogy hogyan szeretnéd sport plusz diéta, vagy külön-külön, csak sport, de nem diétázol. Hát ugye nyilván mi a jobb a te genetikádnak. Mire alkalmas még családi ügyek rendezésére? Tehát akkor még egyszer, tehát indulatból nem hozunk döntéseket hétfőn, és felesleges vitát sem generálunk. Tehát kedden a nap és a hold együttállása egy új 4 hetes ciklust fog kezdeni, miközben a Merkur továbbra is retrográd mozgásban van. Tehát ez az az üzenet, hogy bár új fejezet nyílik, a múlt tanulságait nem lehet figyelmen kívül hagyni. Tehát most a legjobb döntés az az, hogyha átgondoltan, és átgondolt, jól végig gondolt elhatározásból hozunk döntéseket. Hivatalos ügyek intézésénél érdemes kedden új kérelmeket beadni, hosszabb távú ügyeket elindítani, családi és ingatlan ügyek intézésére is megfelelő. Pénzügyek tekintetében még mindig kerülni kell azokat a kockázatos befektetéseket, amik gyors meggazdagodással kecsegtetnek, de ezt általánosságban véve mindig érdemes kerülni. Maradjunk abba, hogy a stabilitást érdemes ezen a napon szemügyre venni. Párkapcsolat tekintetében ez egy kiváló alkalom lehet az őszinte beszélgetésre, közös tervek készítésére és a bizalom erősítésére. Egészség tekintetében a keddi nap még mindig megfelelő,
a diéta és a rendszeres mozgás elkezdésére, a rákjegye miatt az emésztésre és a gyomorra, a megfelelő folyadékbevitelre érdemes odafigyelni, de ezt egyébként is a nagy melegek tekintetében ugye mindenki a számára megfelelő folyadékot, természetesen nem a sört és a bort, hiszen azok dehidratálnak, érdemes magához vennie. Tehát mit érdemes kedden elkezdeni? Új projektet, szintén tanulást, életmódváltást és hosszú távú terveket megtervezni. Szerdán a cselekvés napja, ugye a növekvő hold energiája már előre viheti a kedden elindított folyamatokat, miközben az Uránusz és a Neptunusz harmonikus kapcsolata új felismeréseket, kreatív megoldásokat és váratlan ötleteket hozhat. Tehát a Merkur retrográd továbbra is türelmet és pontosságot kér a kommunikációba. Tehát ez nem feltétlenül egy, mondjuk azt, hogy ez egy rossz fényszög, vagy egy rossz bolygó mozgás lenne, csak egyszerűen érdemes odafigyelni azokra a dolgokra, amikről most beszéltem, hiszen Merkur a kommunikáció bolygója, ez érinti a szerződéseket is, tehát hivatalos ügyekben érdemes nagyon észnél lennünk a héten, talán így tudnám ezt jól összegezni. Tehát csütörtökre, a szerdai nap igazából azért nem érdemes róla különösebben beszélni, mert hogy továbbra is ugye mozdulunk előre a keddből, tehát amiket kedden előkészítettünk, azt elkezdhetjük szerdán, ahhoz kapunk egy jó támogató energiát. Hogyha valami szerződésben elmaradás van, akkor azt telefonon, e-mailen keresztül jó energiát ad, hogyha ezt intézzük. A kreatív ötletek értékesebbek lehetnek, jobban felerősödhetnek ezeknek a megvalósításra való késztetése bennünk. Tehát, hogyha a héten már sportoltál, vagy hogy is mondjam, megterhelő volt számodra a hétfő vagy a kedd, akkor ez egy regenerálódásra alkalmas nap lehet, és kerüld azt, hogy mindent egyszerre akarj megoldani. Csütörtökön, tehát ugye továbbra is ugye a növekvő hold erősíti az új holdat, tehát ezt a folyamatot. Nincs kiemelkedő exakt fényszög, tehát inkább egy nyugodt napra lehet számítani, ahol a reggeltől délutánig kitartó munka lehet előtérben, de a Merkur retrográd miatt továbbra is a pontosság és az átgondoltság hozza a legjobb eredményt. Tehát hivatalos ügyek tekintetében banki ügyek, biztosítási vagy önkormányzati ügyek intézésére kiválóan alkalmas lehet ez a nap. Pénzügyi tervek előkészítésére is, tehát még mindig a hosszú távú előkészítésnél járunk, tehát hogy a kedden megszületett, ugye stabil pénzügyi befektetéseinket, vagy éppen rendszerünket ugye stabilizáljuk. A hétvégére igazából nincsen különösebb megerőltető fényszög, vagy bármi olyan. Azt hiszem a hét elejére a kezdő löketet, ugye az új hold kezdete az megadta. Úgyhogy inkább pénteken a rendrapja lenne, tehát hogy értsük ezt, hogy a rend napja, tehát rendezzük. Ugye a pénteki nap legfontosabb tranzitja az Uránusz és a Plutó harmonikus kapcsolata. Ez nem egy hirtelen változást ígér péntekre, hanem mélyebb átalakulást, amely hosszú távon stabilabb alapokat teremthet. A Merkur retrográd továbbra is arra figyelmeztet, hogy a részletekben most is ott rejlik a siker, vagy a hiba lehetősége. Tehát előtérbe kerülhetnek a részletek. Tehát ha héten volt valamilyen terved, amit szépen elkezdtél és tudatosan csináltál, akkor most finom hangolhatod, átnézheted a papírokat, mielőtt beadod őket, pénzügyek tekintetében a költségvetésed és előfizetéseidnek a felülvizsgálata,
lehet előtérben, tehát ez segíthet, és segíthet észrevenni azt, hogy hol van szükség valódi változtatásra. Párkapcsolatban, hogyha elkezdtétek beszélni a hét elején, felhozódtak a problémák, akkor pénteken ezt tudjátok rendezni, és hát ha felismeritek azt a mintát, ami okozzák ezeket a érzelmi, hogy is mondjam, reakciókat benneteket, vagy érzelmi terhet. És mit érdemes elkezdeni? Tehát szintén a külső-belső rendrakást, az adminisztrációt és az életmód rendszerezést. Kerüljétek ezen a napon az túlzott önkritikát, tehát így a párkapcsolatoknál is ugye érdemes türelemmel lenni egymás felé, és türelmesen átbeszélni azt a problémát, ami esetleg feljött ugye az elmúlt napokban. Szombaton lehetőség van a javításra, tehát az átalakító energiák tovább dolgoznak, a növekvőhold támogatja a már megkezdett folyamatok folytatását, a Merkur retrográd kedvez a javításoknak is, felülvizsgálatoknak, úgyhogy ami elromlott, azt érdemes most megjavítatni, ez tárgyakra is ugye érvényes, de itt ugye, ahogy említettem, ugye péntekre visszamutatva a kapcsolatokra és a szokásokra is, tehát érdemes, hogy ha felismertétek, akkor ma egy tudatos, és hát a szombati napon egy tudatos döntés alapján ugye következetesen tudtok változtatni azokon a problémákon, amik ugye a hét elején érzelmi robbanást okozhattak, vagy okoztak. Tehát egészség, lehetőség szerint pihenj többet, a regeneráció legalább olyan fontos, mint a terhelés, tehát ugye ez már csak az időjárás miatt is nagyon fontos, hiszen én is érzem magamon, hogy a légnyomásváltozás, tehát az esőre áll, utána kisüt a nap, tehát ez megterheli a szervezetet, tehát nyilván ez másoknál is előtérbe kerülhet, tehát mindenféleképpen figyeljünk az egészségünkre. Még mindig kerüljük az indulatból való döntéseket, és szombaton kerüljük a felesleges konfliktusokat is. Tehát a megoldásokra és a cserékre tegyük a hangsúlyt. Vasárnap, ugye ez az egyensúly napja, ez azt jelenti igazából, hogy a héten, tehát a vasárnap az a Szaturnusz és a Mars harmonikus szextiljével fog záródni, amely kitartást, fegyelmet és hosszú távon is működő döntéseket támogat. Tehát a hold a mérleg jegyében jár, ezért a kapcsolatok, az együttműködés és az egyensúly megteremtése kerül előtérbe. Hiszen ugye a mérlegnek az egyik legfontosabb, ugye az emberi kapcsolatok. Ez kiváló idő arra, hogy ne csak lezárd a hetet, hanem tudatosan fel is készülj a következőre. Tehát érdemes átgondolni, hogy ezen a héten mi működött, és mi volt az, ami nem működött, hogyan tudom ezt következetesen megváltoztatni. Érdemes most megtervezni a következő napokat, hogy ne kapkodással induljon, tehát ehhez is jó segítő energiák vannak. Heti vagy pénzügyi tervet most is érdemes, hogy is mondjam, szintén megtervezni. És hát ugye párkapcsolat tekintetében, hogyha megszülettek a megoldások, akkor érdemes meghallgatni a másikat, és nem egymásnak tanácsot adni, hogy csinálja. Tehát nem ráerőszakolni a másikra, hogy na hát most felismertük ezt a mintát, az én megoldásom a tuti, akkor egy kompromisszumos megoldás a tuti. Alvásra érdemes odafigyelni, tehát legyen meg a regeneráció, de hát ezeket mind ugye tudjátok. És a régi sérelmeket, azt ugye ne próbáljátok meg újraéleszteni, hogyha vasárnap. Nem érdemes, megpróbáljátok, de nem érdemes, hogyha esetleg nem tudtatok volna szombaton megegyezni a megoldásokban. Hát remélem, hogy segítettem. Ha van esetleg kérdésetek a héttel kapcsolatban, akkor itt privát üzenetben írjatok nekem, és a Radix képlet alapján megnézem, hogy nálatok különösebben milyen energiák fognak előtérbe kerülni a héten. Köszönöm, hogy meghallgattatok. Szép vasárnapot, sziasztok!